Itt a Xiaomi U7, és innét lehet kinyitni a első csomagtartót. Egy hatalmas nagy medence van itt elől. Ezt a videót, ezt el is fogom küldeni annak a két kínai srácnak, akikkel tavaly találkoztam, amikor Csangsába mentem el, és az autópályán töltési problémákba ütköztem. Két srác Guangzhouba ment, vagy Guangzhouban volt éppen a Gyöngyfolyó torkolatánál pecázni, és hát azok segítettek tölteni, valami miatt nem akart működni a WeChat applikációm, és nem tudtam fizetni, vagy elindítani a töltést. És hát büszkén mesélték, hogy hát nekik volt egy Model 3-uk, és hát azzal voltak pecázni, és mutatták, hogy elől a frunkba oda be voltak pakolva a halak, és hogy ez milyen tök jó, mert hogy oda előre beteszi, nem kell a utastérbe berakni a büdös halakat, nem fog összebüdösíteni mindent. Igaz, hogy az autó bűzlött a dohánytól, mert láncdohányosok voltak, hogy még egy kis halszag az már nem osztott, nem szorzott volna. De most ezt elküldöm neki, hogy itt az ideje lecserélni a Teslát egy Xiaomi U7-esre, mert ebben sokkal több halat lehet ide előre bepakolni. Ez körülbelül, illetve nem körülbelül, 258 000 renminbi. Kicsit kevesebb, mint 50-nel kell szorozni.